amikor a halálról beszélünk, akkor általában az ember az ego szerint szokta megfogalmazni, megközelíteni a kérdést. Tehát ebből adódik értelemszerűen, hiszen a halál, mint fogalom, értelmet csak az ego szemszögéből nyer. Ugye, ahogy az előbb elmondtuk, szellem szemszögéből egy folytonosság van, tehát nincs különbség a halál előtti vagy utáni állapotok között. Ez olyan dolog, hogy letetted a életet, letetted, mint egy ruhadarabot, és mégy tovább a szamszarában, életek hosszú sorában. Szellem, amelyik öröktől fogva van, ő számára egy életet letudni, az nem egy különleges esemény. Itt is ültök többen, akik életek millióit élték már végig, abban tapasztaltatok, megéltek dolgokat, boldogok voltatok, szerettek, és így tovább. Tehát rengeteg élménnyel gazdagítottátok a szellem és a szellemvilág, az egység tudatosságát. Tehát a szellem számára nincs semmilyen változás. Ami változás van, ami tragédia van, az csak is az ego szemszögéből létezik. Halál, mint ilyen, tulajdonképpen csak és kizárólag az elmédben, az ego szerint fogalmazódik meg, és hangsúlyom, hogy az elmében igazából, mert mindenki tudja, hogy nincs is anyag. Ha nincs anyag, akkor a tested nem halhat meg. Ha nincs anyag, akkor a lelked nem halhat meg. Ha nincs anyag, akkor a szellemed se, a fénytested. Ha van anyag, akkor persze meghalhat. Ez egy jó kérdés, igaz? Igen. Most gondold el, hogy a mai modern fizika, kvantumfizika szerint nem is létezik az anyag. Nincsenek hangok, nincsenek színek, nincsenek ízek, csak ebben a mátrixban, amiben az elménk működik. És az, hogy ez a mátrix létezik, ezt az agy működése és annak az érzékelési rendszere, ami egy tanult rendszer, hogy azt majd hogy fogod használni, milyen spektrumban használod az érzékelést, az egy tanult folyamat, és abban a tanult sávban, abban a hullámhozban, abban a tartományban, ahogy az érzékelést megtanultad használni, állt össze az illúzió, az a mátrix, amit te anyagnak hívsz, amit testednek, lelkednek, vagy épp az elmédnek tartasz. És ebben a tartományban vége van a folyamatnak. Tehát vége van a szellem számára, vagy azt így mondom inkább, hogy a ego számára vége annak a folyamatnak, abban a frekvencia tartományban, amelyet több más frekvencia tartomány mellett, mint egy-egy élet futtat a szellem. Mint egy-egy dimenzió. És ebben a hullám tartományban, ebben a frekvencia tartományban, amiben most az anyagot, a világot érzékeled, és megtanultad érzékelni, függetlenül attól, hogy nem csak abban a hullám tartományban, vagy frekvencia tartományban vannak jelenségek, életek, létezések, vagy épp dimenziók, mi egy dimenzióba tanultuk meg az érzékelést, és ez az egónk ebben a dimenzió tartományban érzékel, mert így tanult meg, így hivatott érzékelni. És ebben a dimenzióban, mint ego létezel. Létezhetsz egyébként, és a szellemed még rálát, sőt, teremtett sok más dimenzióban is. Sok más dimenzióban is. Jó, tehát párhuzamos dimenziók is vannak. Egyes kvantumfizikusok szerint akár végtelen számú. Maga a matematika, fizika az kb. 49 dimenzióban tud számolni, illetve dinamikusan változókat összevetni. Ez is egy érdekes dolog egyébként. Csak ott más a érzékelés frekvencia tartománya, ezért azt te nem érzékeled. Abban az esetben, ha valaki megtanulja ezeket az érzékelési tartományokat kitágítani, értelemszerűen fog más dimenziókba is beleérzékelni, belelátni. Nagyon sok ilyen eset van, sokszor spontán. És ezek a dimenziók viszont a mi elménk számára nem folyamatosan érzékelhetőek, vagy nem is érzékelhetőek, tehát ijesztőek, vagy éppen misztikusnak tűnnek, ettől függetlenül azonban léteznek. Ezt azért is mondom, mert akár fölfogja eddig az elméd, akár nem fogta föl, vagy nem fogja ezután se fölfogni, ezek a párhuzamos dimenziók ugyanúgy léteznek. És amikor egy-egy dimenzióban az érzékelés megszűnik, és az a dimenzió lezárul, tehát mondjuk egy élet lezárul, attól a szellem, amelyik ezeket a dimenziókat szövi, az egység, a magasabb szintű önvaló, vagy öntudat, vagy
felettesén, ki hogy hívja, az igazi énünk, maradjunk ebben, az igazi énünk attól még nem csak ezt a dimenziót látja, hanem sok másikat is. Sok másikban is jelen van, más és más tartományban tudatosodó és érzékelő, úgymond testekkel. Jó? Tehát az, hogy egy dimenzióban történt valami, ott épp átöltözünk, az nem hagyja meg a szellemet. Nem hagyja meg a szellemet. Pont olyan, mint amikor leveszel egy darab ruhát. És amikor leveszel egy darab ruhát, nem bánkodsz érte. Vagy siratod a tegnapi zoknidat? És a tegnap előtti? És a szombati zoknid megvan még? Emlékszel rá, hogy melyik zokni volt rajtad? Azt nem mondta, hogy ugyanazt. Azóta is rajta van, mondja. Tudok megválni tőle. Annyira szereti, nem bírja elengedni, érted? Nem bír megválni tőle. Ő már 10 éve azt hordja. Lehet, hogy fehér volt, most fekete, de akkor is. De az egyik. Ismerünk, megfürdetik a roma gyereket, és akkor jön a íze, hogy jé, megvan a piros melegítő. Jé, megvan a rózsaszín melegítő. Jé, a fehér melegítő. És emlékeztek 10 évvel ezelőtt? Na jó, viccet félretéve. Egyszerűen csak azt gondold végig, hogy a szellem számára az életek, az egók olyanok, mint neked a ruháid. Megbecsülöd őket, szereted. Némelyiket szereted is, némelyiket elrakod, pedig már rég ki kéne dobni, de megvan már. Van, aki például az esküvői ruhát rakja így. Az jó. Egyszer jött hozzám oldásra egy hölgy, még régen, és nem tudta elengedni az első férjét. De már a harmadikat őrölte. Tehát azért jött, mert a harmadik férje voltak gondjai, és akkor megkérdez, és magaddal vannak-e? Magammal sem? És akkor így beszélgettünk az előző kapcsolatairól, és akkor mindig az első férnél akadt le, és hát mondom, mesélj az első férjed. Na, milyen volt? Hogy ismerkedtetek? És azt mondja, olyan szép esküvő volt, még megvan az esküvői ruha. És mondom, a harmadik férjed mit szólt? Meg a második, meg a... Hát azok nem tudják, hogy megvan. Na, innen kezdődik, értetek. Nem tudom elengedni. Tehát most már 10 éve zokniba járok. Jó kemény, legalább le se kell venni. Cipőt se kell húzni, meg kopog. Viccet félretéve, tehát hogy egy kicsit így kéne kezelni az életeket, mert a szellem így kezeli. De azért kezeli így, mert számára nincs halál. Értitek? Csak az egók számára van ilyen fogalom, hogy halál. És most ezért egy picit arról beszélünk, hogy az egó hogy látja a halált. És mik azok az esetleges információk, amit meg kéne tanulni az egónak ahhoz, hogy a halált el tudja fogadni. Jó? Tehát, hogy a halált úgymond könnyebben el tudja fogadni. Az egónak mindig feladata lesz elfogadni a halált. Jó? Mert részére van halál. A valóságunk számára, az igazi énünk számára nincs halál. Az egónk számára van vég. Van egy pont, ahol el kell számolni és el kell engedni a egót. Tehát ez olyan dolog, mint van egy pont, amikor igen, a bugyit le kell húzni, az oknit le kell húzni, a ruhát le kell cserélni. A más nem azért, mert már rongyba lóg rajtad, hát muszáj lecserélni, nem? Nem ismerős? Jó, tehát ez a pont eljön, és ez a pontnak az a lényege, hogy egy kicsit számot vessünk vele, és úgy zárjuk le ezt a pontot, mindenki életében ez a lényeg, hogy jó emlékekkel, szeretetben zárjuk le. És amikor tovább megy majd a szellemed, akkor egy jó eső érzéssel gondol arra a ruhadarabra. Mint ahogy te, amikor leveszed azt a kedvenc bugyidat, akkor ez egy jó érzés, hogy jaj, de jó napom volt ebbe. Úgy szeretem ezt a darabot. Alig várom, hogy fölvessem újra. Érted? Van ilyened? Nincs kedvenc ruháid? Jó, akkor öltöny, vagy nyakkendő, vagy nem tudom kinek mi van kedvenc cipője. A szellem úgy van vele, hogy minden életből visz tovább tanulságot. Mondjuk így, hogy tanulságot. Az igazából ez egy nagyon érdekes szó, ez a tanú, vagy épp a tanulság, vagy a tan. Ha megnézzük, hogy a szó tő az a tan. Mit jelent a tan? Nem. Tant. Ha, most még a szótőnél tartunk, még csak nem is a tanulásnál, még csak a tannál.
tan valamilyen hit, valamilyen világnézet, valamilyen oskola, amiben részt vettél, és valamit betettek a fejedbe. Ez az egónak az élménye a tan. Az elmének az élménye. Jó, amikor tanulunk, az a tan, ami átmegy gyakorlatba. Pontosabban nem, ami átmegy. Tehát nem gyakorlatban, tehát a tan az, ami átmegy az elmédbe. Mondják, és átmegy. Tehát ha mondjuk sokszor nézed a reklámot, akkor ott is átmegy egy csomó tan. Tehát lesznek dolgok, amikről ez vagy az, vagy ilyen címkét raksz rá már automatikusan, mert belement az agyadba. Az is tan. Ezt megtanulta az elméd. Elfogadni, hogy azt a jelenséget valamilyen minőséggel, vagy valamilyen címkével együtt használd. A tanok a vallások. Tanok a különféle spirituális iskolák. Minden olyan dolog ezekből, ami az elmédbe megérkezik. Nem biztos, hogy tudás lesz belőle, de egy tanná válik, jó? És tudás akkor válna belőle egy tanból, ha azt a gyakorlat is megerősíti. Tehát ha te megtanulod, hogy ezt úgy kell föltölteni, hogy rádugom a 220-ra, akkor azt úgy fogod használni, ha a gyakorlat is visszaigazolja, igen, föltöltődik tőle a telefonom. Érted? Akkor ez már nem egy tan lesz számodra, hanem egy tudás. Érthető? Ha azt tanulom meg, hogy figyelj, ezekkel úgy kell fényképezni, hogy megütögetett kiskalapáccsal, akkor azt nem fogja az élet, a gyakorlat visszaigazolni, mert nem lesz tőle jobb a fotó. És akkor az hiába kaptál egy ilyen tant, túllépsz rajta. Az emberi élet tele van tanokkal. A spirituális út is tele van tanokkal. Én is bármit elmondok, az számodra olyan, mint egy tan, amely aztán leülepedik az elmédbe, megérted, megfogalmazod a saját szavaidra, átfordítod, aztán elkezded megélni, gyakorolni, és hogyha a gyakorlat az megerősíti azt, amit én mondtam neked, akkor abból tudás lesz. Tehát a tanból tudás lesz. Jó? A tan az egy olyan folyamat, amikor megfigyelsz valamit, elmondanak valamit, okítanak neked valamit, és abból valamit magadnak tanulságként levonsz. Mi az a tanulság? Akkor hazajössz a oskolából, én megkérdezem, hogy mit tanultatok, milyen tant oktattak. És amikor te azt el tudod mondani, vissza tudod mondani, nem tudás még, csak vissza tudod mondani, na az a tanulság. Ezt így érted? Jó, ez egy folyamat mindegyik, ha megnézed. Azért beszélek róla így, hogy lásd, hogy minden egy folyamat az életbe. Tehát kapsz egy tant, ha azt vissza tudod mondani este anyukának, akkor az a tanulság. Jó? Vagy megélsz valamit, tapasztalsz valamit, megmutatnak, így mondanám, hogy megmutatnak valamit, mint egy tanulságként azt, ami történt, azt meg tudod fogalmazni. Jó? Az a tanúság, vagy tanúságtétel. Jó? Tehát valami tanulságot levontál, és el tudod mondani. Jó? Ez a tanúság. Ismerős ez a kifejezés? Jó? Tehát amikor elmegy tanúskodni, akkor meg fogják kérdezni, hogy na, mit láttál? És te nem azt fogod igazából elmondani, még ha azt is hiszed, hogy mit láttál, hanem azt, hogy neked abból mi volt a tanulság. Nem tudom, érted-e? Tehát, hogy azt, amit láttál, azt te hogy fogalmazod meg, hogy mi történt. Ez nagyon érdekes folyamat, mert az, hogy hogyan fogod megfogalmazni, az a te saját hitrendszered és eddigi sémarendszered alapján fog megfogalmazódni. Értitek? Tehát nem feltétlenül úgy fog megfogalmazódni, hogy valójában történt, hanem ahogy a te elméd címkézi, megítéli, és a többi azt, amit éppen elmesélsz. Jó? Ezért van a nyomozás. Tehát a nyomozati osztályok a rendőrségen azért vannak, hogy ne a tanúkra kelljen csupán támaszkodni, mert a tanúk, két tanú sosem mondja el ugyanúgy, nem tudom, tudjátok. Jó? Mert ez egy pszichológiai dolog, és pont. Na most, amikor azt mondom, hogy a szellem az tanú, az azt jelenti, hogy vannak az életedben olyan dolgok, amiket sikerül gyakorlattá tenni.
És vannak dolgok, amiket láttál, tapasztaltál, de már nem, meg is fogalmaztál, tehát tudtál tudatosítani, de még nem tudtad gyakorolni. Magyarul nem tudtad megvizsgálni, hogy az a tan, az a dolog, amit te neked mutattak, amire okítottak, hogy az működik-e vagy nem. Jó, és minden, ami ilyen információ, annak a tanúja a szellemed. Érted ezt? Megfogalmazta az elméd, tehát egy megfogalmazódott, az a tan, ami megfogalmazódott benned, vagy tanulság, azt ő viszi tovább. A következő életben pedig majd meg akarja élni, hogy leellenőrizi, hogy valós volt-e az a tanulság. Jó? Tehát lehet, hogy nagyon sokan, elmondom, azért mennek ma el kereszténynek, vagy azért mennek el buddhistának, vagy akármi, mindegy, nem akarok velük, tehát nem akarom bántani a vallásokat, figyeljétek. Nagyon fontos tudni a szerepük, mert a vallásokban élő emberek nagy része már előző életben is volt, vagy hallott erről, vagy elment buddhista szerzetest, vagy elment a Rinpochéhez tanulni, és így tovább, de még nem élte meg, mondjuk, mert még csak a tanúságig jutott benne, érted? És akkor most elmegy, és gyakorolja. Aztán utána elmegy egy magasabb szinten is gyakorolni. Ott is végigmegy, ugye egyszerű kis halandó vagy, beestél az utcára, és beültél a sarokba, az ajtó mellé, aztán majd leszel, nem tudom én, a végén Rinpoche, átmész különféle szinteken, tehát ezek akár több életet is igénybe vesznek, aztán rájössz, hogy kéne valami másikat tanulni, akkor elmész más vallásba, és akkor életeket erre rá lehet tolni. Én is például előző életekben rátoltam sokat a kereszténységre, előtte a hinduizmusra, azelőtt megint már, szóval az egy kicsit én is így élveztem ezeket a dolgokat, mindegy, lényegtelen, voltam mindenféle szerzetes, meg akármi, de a lényeg az volt, hogy a tanúságból gyakorlóvá váljak, teremtővé váljak, alakítóvá váljak, tehát okozóvá váljak. Ez így működik. Na most a szellemed, tehát ezt azért mondom, hogy egyrészt tanú. Másrészt van egy csomó dolog, amit sikerült megélni. Van az életedben már most is biztos vagyok egy csomó dolog, amit megtanultál, és ma használsz. Van ilyen az életedben? Jó, mondjuk ki az, aki vezet autót? Ki az, aki tud úszni? Ki az, aki tud kerékpározni? Ki az, aki tudja használni a tévéjét? Ez volt a behúzós. Hogy ki vannak a spirituális emberek a tévétől? Mi zavar a tévébe? A műsor. Most akkor tévét nézel, vagy műsort nézel? Ha? Nekünk van egy falunk, szép nagy fekete. Mi figyelj, látod, ez is egy ilyen dolog. A spirituális körökben megszokták, hogy azért vannak tabuk, meg vannak olyan dolgok, amik nem jók, és akkor ez megint csak ítélkezés, figyeled? Nehogy azt hitt, hogy a spirituális körök olyan tudatosak sokszor. Legyen nyugodtan egy jó nagy tévéd, jó nagy házi mozid. Csak nézz rajta értelmes filmeket. Nem a tévét kell nézni, vagy a közvetítést, érted? Ha a közvetítés nem tetszik, ki kell kapcsolni. Kapcsold be, inkább tegyél be egy USB drive-ot, és nézzél valami jót. YouTube-ot mind szoktad nézni? Ezen a kis picim? Hát én elmondom, a nagy tévén szeretem. Főleg, amikor jó kis mantrát rakok be a YouTube-ról, tudod, hogy szóljon azon a házi mozim. 9.1-es, hát az élmény. Ki az, aki szereti a házi mozit? Vagy a mozit? És akkor kiderül, hogy nincs is tévéje, érted? Szóval akkor ez nekem nem mondja, hogy szereti a házi mozit. Jó, legyetek szabadabbak. Az ebből a tanulság. Legyetek szabadabbak. De felelősek azért, hogy mit éltek meg. A tévé is lehet, mint készülék, egy jó eszköz. És ennyi. Arra, hogy mondjuk fölemeljem, vagy megnéz egy jó filmet, vagy megnéz egy ilyen jó műsort. Érted? És ne csak ilyen picibe hallgass, hogy zizek, hanem hallgass meg jól a házi mozim, mindjárt nagyobb élmény. Jó? Igen? Az a kérdésem, hogy a filmet nézünk, egy olyan tartalmat, ami emel minket, akkor, vagy akár nem, teljesen mindegy, hogy az valóban úgy van, hogy teljesen mindegy, hogy ezt valójában megéljük, vagy csak átéljük? Tehát az elmének. Azt mondják, hogy ez nem... Ez egy nagyon izgalmas dolog, tudniillik, az elme minden megérést, minden tanulást képpé alakít. Értitek? Amit nem tud képpé alakítani, mondjuk én beszélek valamiről, vagy elmész egy iskolába, és beszélnek valamiről, egészségedre, és ha valamit nem tud abból képpé alakítani az elméd, azt nem fogod megjegyezni, azt unni fogod, vagy belealszol. És akkor csodálkozol, hogy a
tanítónéni beszél a matekról, és mindenki jót alszik. Mert nincs kép róla. Tehát mondok egy példát, nagyon egyszerű. Arról beszélünk, hogy Eiffel-torony, érted? Vagy parlament. És ha te még nem láttad soha a parlamentet, legalább képen, és nem tudod elképzelni, hogy milyen a parlament, akkor azt nem fogod megtanulni, amit arról mondanak. Nem fogod megjegyezni se, sőt, untat, fáraszt, bele fogsz aludni az előadásba. Értitek ezt a mechanizmust? Az elme csak azt tud megjegyezni, és csak is azt, amiről tud képet alkotni. Mert itt bele a agyhomokba, a hosszú távú memóriába minden képként írunk, vagy érzésként, vagy illatként. Tehát valamit az 5 érzékszervből tapinthatóan, érted? Azt mondják neked, hogy a parlament, az nem fogod megjegyezni, micsoda. Mondtad valami szót. De ha már te tudod, hogy mi, mert láttad, van róla a képed, akkor megjegyzed, hogy oké, azt mondta, hogy a parlament. Na és? Értitek ezt a mechanizmust? Én ezért mondom azt, hogy teljesen jó, ha olvasol. De az az ember, aki nem tudja képpé alakítani azt, amit olvas, az nem fogja élvezni az olvasást. Megfigyeltétek? Vannak ilyen emberek, akik nem tudnak képeket előállítani az elméjükbe, ott nagy baj van. Őket egyébként afantáziának hívják ezt a jelenséget, így a és fantázia egybe. Ez egy komoly probléma. Ugye ezek a gyerekek nehezen tanulnak, nem is tudnak sokszor tanulni, lemaradnak, lemorzsolódnak, kiesnek mindenhova, és nem fognak boldogulni az életbe. Komoly probléma lehet. És bizonyos szakmákból ki is zár. Nem emlékeznek, hogy kell oda találni akárhova, és a többi. Tehát ezek ilyen érdekes dolgok. Viszont aki az elméjében ezt a belső képi világot jól tudja használni, az nagyon gyorsan tud olvasni. Az pillanatok alatt befogad bármit. És amikor mesélnek valamiről, végig összerakja. Lehet, hogy elképzeli, tehát nem pont olyannak képzeli, mint amit mesélnek, de megvan. Lásd Kisherceg. Emlékeztek arra, amikor a felnőtteknek, amikor elmondják a házat. A gyerekek úgy mondják, hogy sárga, nagy, hány ablakja van, milyen az oszlop, milyen a kerítés, és a többi. A felnőttben megkérdez, mennyibe kerül? Ja, hát akkor az biztos szép, ha annyi. Ismerős ez? Jó, tehát a gyerekek még természetesen kezelik ezeket a működéseket, mert ez egyszerűen így működik az agyunk. Ezért én azt mondom, nyugodtan olvasd el, előjön valami egy saját képi világgal, vagy nyugodtan nézd meg egy-egy jó filmet vagy sorozatot, ami tudatosan készült, és azért el lehet mondani szerencsére, hogy a világon nagyon sok jó és tudatosságra fölkészítő, tudatosságra vezető film van. Ezeket nyugodtan meg lehet élni. Mert a látvány ugyanúgy fontos az elmédnek egyébként. Csak nem mindegy, hogy mit lát. Tehát azért felelősség ez, hogy mit választasz, és ne feltétlenül a agymosást nézd, vagy hallgass, ugye, hanem inkább olyan dolgokat nézzél, amik tudva levőleg is a tudatosságban segítenek. Olyan folyamatokat ábrázolnak, vagy mutatnak, például egy filmekben ugye mindig eleve egy filmet akkor jó egy film, ha egy folyamat zajlik benne. Oké? És azt a folyamatot te is át tudod élni, hogy végignézed. De az azért megy át sokaknak egyébként a film jobban, és ezért szeretik az emberek inkább a videókat, mint a hanganyagokat eleve, mert közben ott van valami, amit az elméjükbe be tudnak, mint képi anyag is engedni. Tehát amikor egy előadó elmond valamit, azt jobban meg szeretjük nézni, sem mint hallgatni. Pedig mit látsz? Csak a szőrös előadót, érted? De mégis több megy át azért, mert közben volt képi anyag, ezt kell megérteni benne. Jó, ez ilyen egyszerűen működik az agyunk. Tehát ezért azt mondom, hogy ne zárkozz el a képi anyagoktól, a tévé sem rossz, az is egy semleges dolog. Nem? Jó, hát mondjuk fekete, na, vegyél fehér készüléket. Mindegy. Hanem amit megnézel benne, az a lényeg. Jó, az a te felelősséged. Viszont tehát ezért azt mondom, hogy ne ítélkezz, mert mindig hallom, hogy a spiritusok azon hősködnek, hogy kinek nincsen tévéje. Vagy kinek jobban nincs tévéje. Érted? Figyelj, mi levittük a pincébe. Mi 10 éve levittük. Ó, mi 15. Mi le is takartuk. Mi ki is dobtuk. Wow. Hát, mi csak elajándékoztuk. Mit tettél? De milyen hülyeség ez is. Gondold végig, ez mind ítélkezés. Tehát ilyenekben ne essünk bele. Azt kell megérteni, hogy a tudatos embernek minden a javát tudja szolgálni. Jó, ezt írd le, hogy a tudatos embernek minden a javát szolgálja. Még a tévé is tudja a javát szolgálni, érted? Persze a felelősséget, hogy mit nézel rajta. Nem kakit kell nézni, és azon szörnyűködni, hanem napsütést, és abba gyönyörködni, érted? Ez mindig a te döntésed marad. De minden tud szolgálni téged, és ez a lényeg.
Na most, amikor mi erről a témáról beszélünk, mégis ilyen napi szintű dolgokra jutunk mindig. Miért? Mert erről szól az egész. Hogy hogyan éltünk. Jó? És most egy kicsit visszakanyarok onnan, ahol elkezdtem. Tehát az ego részéről a tanulság és a tapasztalat, és az, amire tudatosságra jutottam, vagyis megtanultam, megtapasztaltam, és jónak bizonyult, úgy, ahogy volt mondva, úgy működik, oké, na abból lesz a tudatosság. Tehát amit úgy meg tudtam tanulni, és nem csak tanulja maradtam, hanem megfogalmaztam, alkalmaztam, megéltem, abban teremtettem, mindezt az intuíció szerint éltem meg, és a dharmám szerint, az életcélom, a sorsom szerint, azokból tudatosság lesz, azokból készség vagy képesség lesz. És amiből készség lett, képesség lett, amit ilyen lazán le tudok nyomni, mint az autózás, vagy a biciklizés, vagy az úszás, vagy itt sok mindenről volt most szó, mi mindent tudunk, akár írni, olvasni, ahogy látom. Szóval ez mind-mind olyan dolog, amit viszel tovább a következő életedre. Arra szolgálnak az életeink, hogy összegyűjtsünk minél több tudást. Minél több gyakorlott, alkalmazott tudást. Jó, és ennek első lépés, hogy tanulsz. Gyerekkorban mit csinálsz? Játszol. De valójában mit csinálsz, amikor játszol? Tanulsz. Jó, és ez így van rendjén. Akkor annak van ideje. Aztán később mit csinálsz? Jó esetben ugyanúgy játszol és tanulsz. Néhányakat beiratnak iskolába, ott is tanul, ott már kevesebbet játszik, de aztán, amikor már kiszabadultál az iskolába, megint mi jön? Játék. És ekkor élted jól az életedet, ha az életed egy nagy játék. Jó? Ha nem így éled az életedet, hanem stresszelve, akkor gondolkozz el szimplán, hogy nem vagy a helyeden. Tehát nem olyan dolgokkal foglalkozol, nem az a munkád, nem azt csinálod, nem olyan környezetben élsz, nem azokkal élsz együtt, akikkel együtt kéne. Illetve ahogyan élni kéne, ahol élni kéne, és amit dolgozni kéne. Oké? Ennyi. És semmi gond, pillanatok alatt meg tudod változtatni, óriási teológiai, vagy spirituális, vagy mesteri tudás nélkül ezeket a dolgokat. Pillanatok alatt az életed jó irányba változtathatod egy egyszerű döntéssel, hogy mostantól nem úgy csinálom, mint eddig. Mindegy, mit csinálsz, csak nem úgy, és nem azt. Ez bőven elég, hogy megváltoztasd az életedet. Jó, ezt soha ne felejtsd el, hogy nem feltétlenül óriási lexikális tudásra van szükség. Egy kis agymenésre, hogy akkor most máshogy csináljuk. Mindegy, hogyan, csak máshogy. Mindegy, mit, csak mást. Ennyivel ki lehet jönni, ki lehet mozdulni, és az életeden lehet változtatni. És nem azon fog múlni, hogy mennyit tanultál, hidd el. És addig csinálj mindig mást, és mást, és mást, amíg nem kezdesz ráérezni, hogy na, ez most az. Mert az, ami igazán az utad, ami a helyed, az a bőséget is meghozza, élményt is ad, örömöt is ad, szórakoztat is, felemel is, másokat is felemelsz általa, és még élvezed is. És jön magától, hogy csináld. Elmondok egy nagy titkot. Mindenki emlékezhet az előző életeire. Ez nem titok. Itt sokan úgy tanítják, hogy az el van tiltva, el van dugva, meg nem látható. Ez nem így van. Látható. Persze ahhoz el kell jutni egy szintre. Ezt így szoktam mondani, vagy szokták mondani. Nem a legszebb szó ez a szint, én nem szeretem egyébként. Én azt szoktam inkább, úgy szoktam megfogalmazni, hogy a csendben el kell mélyülni valamennyire ahhoz, hogy minél tisztábban és egyre több életed, emléke felmerüljön benned. Mert a csendedben mi vagy? Ki vagy a csend? A szellemed. És ki az, aki elraktározta a tanulságokat, a gyakorlatát, a megélt, tudatosított tudását az összes dolognak? Hát a szellemed. Jó, tehát a belső csend hoz egy ilyet is, hogy egyre több dologra leszel nyitott például. Egyre több szakmára, egyre több hobbira, egyre több kalandra, egyre több olyan
zenére, filmre, művészetre, amire előtte sose voltál nyitott. És már nem ítélkezni fogsz, meg félni, és azt mondani, hogy ez így szar, az úgy szar, ezért nem jó, az azért nem jó, hanem lesz benned egy nyitottság. Persze ugyanúgy meg fogod szűrni az intuíció, hogy mibe fogsz belemenni, vagy mit akarsz, melyik darabra mész el, vagy melyik filmet nézed meg, érted? Meg fogod szűrni, de egyre többre leszel nyitott, mert egyre több minden jön elő, eleinte csak így tudat alatt az előző életekből. Aztán később elkezded tudatosítani. És mondjuk lehet, hogy ma még nem lovagoltál soha, még nem tanultál meg lovagolni, de ezek után elmész a lovasiskolába, és pillanatok alatt megülöd a lovat, és mint kezes bárány, ő szót fogad neked, és összehangolódtok, és tudsz lovagolni. És akkor majd azt mondják neked, hogy úristen, te biztos tanultad, csak leragadtad előttünk. És közben nem ebben az életben tanultad, hanem előző valamelyikben. Mert ez így működik. Vagy elmész mondjuk egy nyilas táborba, és pillanatok alatt megtanulsz nyilazni. És azt mondjuk, hogy de jól megy neked. Értitek ezeket a játékokat? Vagy akár a küzdősportok, vagy ha nem úsztál eddig, akkor elmész úszni, vagy ha nem vívtál, elmész vívni, vagy elmész mondjuk egy fazekas mesterré mellé, és megtanulod a fazekasságot, vagy a kerámia művészséget, vagy bármit. Jó, mert az a helyzet, hogy nagyon sok mindent tanultál már. Nagyon sok mindent tanultál. És van, amit nem éltél meg. Tehát nem lett a tanulságból tudás. Van, ami meg ott volt neked tudás. Amit így kisújból. Ezeket most is így meg tudod élni, annélkül, hogy le kell hozzá csendesedned. Biztos volt neked is olyan dolog, hogy valamibe belevágtad a fejszét, és pikpak ment. Mint ha mindig ezt csináltad volna. Hát tudod, mint mindig is ezt csináltad. Valamelyik előző életben. Jó? És van, ami ott is csak tanulság volt, ahhoz meg lesz egy vágy benned, hogy kipróbáld. Van olyan dolog, amit kipróbáltál ebben az életben, mert vágytál rá. Na, kezeket fel, akinek volt ilyen élmény. És ment, de bele tudtál gyakorolni, tehát bele tudtál jönni. Oké, ezek, amit ilyenek, hogy ott van benned a vágy, de meg kell tanulni, ezek azok, amik előző életekben már láttál, tanultál, de még nem vált gyakorlattá. Értitek ezeket? Ami pedig készség szintjén benned volt, itt csak fölkérhet, hogy tegyen anyuka a lóra, és te már lovagoltál és vágtáztál, és semmi bajod nem volt, mert érezted, azt meg előző életben is jól tudtad. Azt úgy hívjuk, hogy készség szinten van. Jó? Tehát ez a két minősége van a átvitt vagy áthozott dolgoknak, és tulajdonképpen ezért élünk, hogy ezeket gyűjtsük. Bonyolult? Jó, akkor már ezt is tudjátok, hogy miért éltek. Akkor meg miért halunk meg? Hol fogjuk használt lenni? Ki? Az egód? Látod, az egód sehol. A szellemet fogja használt venni, illetve az egység, mert tulajdonképpen a szellem minden egyes élményét, amit megélt egy egóba, azt, amikor megtörtént a halál, azt letölti az egység. Azt a tudást. Érted? Te olyan vagy, mint egy pendrive, de a végén aztán hogy hívják ezt, ilyen adatmentés történik, és a központi agyba vagy a felhőbe föltöltjük. Érted? Tehát itt most összegyűjti ezeket az élményeket testi, lelki, mentális szinten az elme, megfogalmazza szavakba, önti, gyakorolja jó esetben, és amit így gyakorlat által készségszintre fejlesztett, vagy éppen csak megtanult, de még nem volt ideje készségszintre fejleszteni, mert nem volt ideje úgy gyakorolni, azt is szépen letölti a központi agyba a rendszer. Ez az akasa. Ez a kollektív tudat. Ráadásul ez a letöltés nem csak akkor történik meg, amikor meghalsz, hanem folyamatos. Folyamatos. És egyébként a rosszat meg a jót is letölti. Tehát a szellemvilág számára tudni, nincs ilyen, hogy pozitív vagy negatív tapasztalás van, és ezt a tapasztalt dolgokat mind letölti. És vagy úgy viszed tovább, hogy ez egy tanulság volt, ezt majd még ki kell próbálni, és akkor a szellemre azt mondja, jó, akkor egy következő életben, azt akkor majd arra is ráállok. Jó? Tehát itt most láttad, hogy sokan úszkálnak, és a kislábujjadat bedugtad a vízbe, de hideg volt. Jó, akkor nem tanulunk meg ebben az életben úszni, de a következőben már tudsz róla, lesz benned egy vágy, hogy megtanulj úszni. Jó? Ha meg ilyen kisújból ment az úszás, következő életedben nem lesz róla vágyat, hogy megtanulj úszni. Érted? Mert tudat alatt tudod, hogy tudsz. És akkor belevágnak a vízbe, és te kiúszol. Vagy elúszol. Attól függ. Mi a cél?
Nem tudom, hogy értitek ezt a működést? Jó? Tehát ezért történik. Na most a halálban történik még egy nagyon érdekes dolog, egy jelenség, amit most ezzel így meg is értetek, hogy miért így működik, az pedig a film, az életfilm jelensége. Nem tudom, hallottatok-e róla? Akkor valaki haldoklik, akkor, sőt, miután meghalt, tehát biológiailag beállt a halál, leállt az agyműködés és például a szív keringés, akkor még jó 1-1,5 percen keresztül aktív az agy, és akkor szépen lepereg az életfilmje. Van, akinek egy picit már előbb elindul, és ez egy olyan folyamat, amiben minden jelentős élményt, amit megéltél, illetve olyan élményt, ami töltést hagyott hátra, tehát te valamilyen negatív karmát elkövettél, tehát valamilyen negatív töltést megéltél, ártottál valakinek, vagy valaminek, tehát lehet ez egy állat is, egy növény is, bármi, ami élőféle dolog, vagy bármilyen olyan élettelen dolog, amiben van egregor, tehát mások szeretik, vagy másoknak fontos, arra rátelepül egy egregor, ez az egregor tulajdonképpen egy asztrális lényként lehet energiaként fölfogni. Tehát minden ilyen tárgy is, mondjuk lerombolsz egy tornyot, mert épp hadvezér vagy, de ahhoz a toronyhoz kötődött a helyi lakosság, akkor annak van egy egregorja, és ez is akkor egy ilyen negatív karma lesz, és ebben az esetben az életfilmben ezeket végignézed. Csak hogy az ellenkező szemszögből. Tehát te végignézed, hogy mit csináltál, de azt érzed közben, nem azt, amit te éreztél, hanem azt érzed, amit a másik érzett, akivel tetted azt a karmát. Ennek van egy nagyon fontos oka. Az, hogy a tanulságokat akkor tudja, tehát a tanulságból akkor lesz tovább vihető tanulság, ha a töltéseket ki tudjuk egyenlíteni, vagy törtésteleníteni, leföldelni, úgymond az emlékeket. És ilyenkor a szellem nagyon okosan végigvezet a életfilmem, ilyen fordított arányba, vagy fordított módon, és az életfilmedben, amit végig tudsz nézni, nem minden kerül bele. Tehát nem minden kerül bele, csak azt, amit ott ki lehet oldani, azt ki is oldódik, ezeket nem kell aztán tovább vinni a következő életre, de mint tanulságokat viszi semleges töltéssel tovább a szellem. Jó? Amit meg nem sikerül kioldani, tehát az életfilmen nem tudunk le, azt a szellem megtartja az asztrálban, az asztrális testben, ami nagyon lassan bomlik le, az akár több ezer év, 2-3 ezer évre lebomlik. És van az asztráltest lassan bomlik le, addig még visszaszületsz. És a következő visszaszületésként a ki nem oldott töltéseket, karmákat, ha úgy tetszik, azokat rögzítve visszakapod. És amikor leszületsz, elmúlsz 12 éves, visszaveszed ezt a asztrál testtöredéket, mondjuk így, és beépül az aurába, és akkor az úgy néz ki, hogy utána viszel egy hátizsákot, utána még egy hátizsákot, még egy hátizsákot. Hát, ha sok életből van negatív, akkor sok-sok hátizsákod lesz, és akkor, hogy mész, akkor így vonul utánad, mint egy hernyó. Ezt hívják asztrál hernyó jelenségének. Ezt ti látjátok? Igen, ezt lehet látni. Nekem meg az a kérdésem, hogy azok a tapasztalások, amiket nem tudtunk, aminek az ellenkező nézőpontját nem tudtuk átélni, azok jelennek meg az életfilmben. Tehát ami már kioldódott életünkben, mert már fel tudtuk fogni, hogy mit csináltunk. Azt nem jelenik meg. Amire nem figyeltünk oda, elfelejtettünk kioldani, de úgy ítéli a szellem, hogy ki tudjuk oldani, azt ott kioldja. Jó? És még így is maradnak olyanok, amit nem tudunk kioldani, azok mennek az asztrálhelynyomba. Tehát akkor csak az. Jó? Ez segít abban, hogy azért ne legyen már olyan hosszú az a ciklus, érted? Ne kell annyiszor visszaszületni. Jó? Tehát ez az életfilm jelensége, szokták emlegetni. Általában ezek olyan dolgok, amit a tudatalattiban az ember érez, hogy nincs rendben. De nem tudja, hogy rendezze. Általában ilyenek ezek az élmények. De mivel ott volt a tudatalattiba, tehát folyamatosan ott volt az elménkben, ezért tudja elővenni az életfilmbe és a szellem földolgozni. Ebben még valamilyen szinten, akármilyen furcsa, részt vesz az ego. Tehát részt vesz még az ego, aztán utána, ahogy kikapcsol teljesen az ego, ez egy pár perc tud lenni egyébként a halál után, de lehet még akár néhány óra is, vagy több nap is egyébként. Szóval ez teljesen, maximum 4 nap tud lenni. Tehát 4 napon belül még föl lehet támasztani bárkit. 4 napon belül.
Jó? Igen. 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 Tehát vissza tud jönni. Akármit is mond a tudomány, ez így van, készpont. Igen. Erre azért volt, erre nem kevés példa volt a történelem során, és guruknál is voltak ilyenek, Rinpocsék is ilyenek, akik ilyet elkövettek. Jézus is ugye támasztott, szóval erre vannak azért így precedensek, nem is kevés. Egyiptomban is. Tehát ennek olyannyira, hogy például a junáni orvoslásban megvan a módszertana. Jól hallod? Megvan a módszertana. Ez egy nagyon sok szempontból energetikai módszertan egyébként. Jó, és nem megosztandó. Tehát, hogyha majd eljutsz oda, hogy esetleg megtanulod és megtanítják, el fogják mondani, hogy nem mondhatod el. Ez egy teljes titokban van tartva. Jézus is, amikor föltámasztotta Lázárt, mindenkit kiküldött a házból. Talán emlékeztek rá. Tehát olyannyira titkosnak tanítják ezeket a módszereket, mint ugyanúgy azt a módszert, hogy te bárkit el is tudsz altatni végleg. Jó? Ezeket mind energetikailag. Tehát ezeket meg lehet tanulni, de nem megosztandó. Tehát akik ezt megtanulják, nem mondják el. De léteznek ilyen jelenségek. 4 napon belül ezt meg lehet oldani. Bármikor. Segítségekkel gondolom. Ezekhez a dolgokhoz. Tehát nem csak... Ez egy ennél összetettebb kérdés. Nem egyszerűen csak a szellemvilág segítségekkel, ott azért jóval többről van szó. Ez már egy nagyobb játszma. Mert ezt ugye az univerzum engedélye is kell, tehát az már nem az a szint. Jó? Most nem megyek ennél jobban bele, fogadjátok el, jó? Azért nem, mert az elméd leakadna rajta. Tehát amikor azt mondok, néha ilyen dolgokat fogok mondani, hogy figyelj, erről inkább nem beszélnék, vagy nem mondanám el, mert akármilyen fölkészült is vagy, még nem vagy elég semleges ahhoz, hogy elmondjam. És akkor az elméd meg csak megbuklik rajta, vagy megcsetlik, botlik rajta, azt meg nem akarom. Jó? Tehát szeretetből nem mondom el. Most tanítanak ilyet, hogy kell támasztani, tehát erre olyan feltámasztásos videók most vannak fönn, nem is el. Hát vannak, de próbáld ki. Működik a módszertan, aztán várjuk a visszajelzéseket. Most jön a halottak napja, most nagyon hamar sztár lehetnél és celeb, ha működne. De szóval tanítanak módszereket, de közben tényleg föltámad valaki? Nem tudom, próbáltam meg. A Gramolyról például, igen. Jó. Próbáljátok ki. Jó? Várom a visszajelzéseket. Tényleg. Az, hogy valaki elmegy, vagy egyáltalán visszahozható-e, még ez is a szellemén múlik, nem az egóm. És nem a úgymond föltámasztani vágyónak az egóján végképp nem. Meg a rokonság föltámasztó vágyaim pedig végképp nem múlik. Jó? Tehát van ilyen is. Minket van, hogy fölhívnak, hogy hú, haldoklik, segítsünk, mentsük meg. Hát, és akkor egyből jön, hogy most a szellem mit akar. Hát a szellem el akar menni, akkor... Érted? Tehát vannak ám azért... Azért mondom, hogy ennek nagyon-nagyon összetett mechanizmusa van, és hidd el, hogy aki valóban tudja, és gyakorolja, az nem fogja megosztani. Mert ez ennél sokkal, de sokkal összetettebb. Lehet egyszer majd beszélek róla, de most nem. Jó? Ami tehát a lényeg, ide jutottunk megint ilyen furcsa dolgokhoz, mindig ezek érdekelnek titeket, figyelem, nem a sima dolgok, sima ügyek, de nem baj, ez jó egyébként. Tehát az a lényeg, hogy Na most hol tartottunk? Hogy kell feltámasztani? Nem. Mindig behúznak, látod, behúznak. Tehát a 4 nap, hogy 4 nap áll. Behúznak mindig itt. Én tudom. Hogy 4 nap. Igen. Tehát 4 napon belül föltámasztható, ezt mondtuk, de az is már egy ilyen kis kitérő volt, de nem baj. Tehát az a lényeg, hogy az életfilmnél tartottunk egyébként. Az elmúlt még 4 nap. És tehát az a lényeg, hogy van ideje az életfilmet lejátszódnia. Még egy érdekes dolog, hogy nagyon sokszor, ma már annyira a modern világ azért elég jobb, ebbe ügyesebb, nagyon sokszor volt olyan a történelemben, hogy élve temettek el embereket. Ez egy nagyon gyakori jelenség volt. Főleg bizonyos fertőzések esetén vannak olyanok, amiknek teljesen halottnak tűnik az ember. Tehát akár 4 percenként ver egyet a szíved, és az bőven elég mondjuk, hogyha 1 percig nézi az óráját, meg a csuklórat a doki, hogy akkor halottnak nyilvánítson. Még 2 perc szívverés is elég gyakori,
Tehát már akkor is kiestél és visznek a zacskóba. De szerencsére azért a mai orvostudomány azért ez ennél egy kicsit ügyesebb, mert mindenféle EEG-kkel, EKG-kkal, egyebekkel azért ma ezt már tudják vizsgálni és vizsgálják. Tehát általában akkor temetnek el valakit, ha meggyőződtek arról, hogy valóban távozott. Régen ez nem volt ennyire egyértelmű, amikor csak a szívjelekre támaszkodhattak, és például az elektromágneses jelekre nem tudtak támaszkodni. Nagyon sok olyan régészeti lelet van, ahol belülről ki van kaparva a koporsó, meg ilyenek. Nem tudom, hogy hallottatok-e róla. Tehát vannak azért ilyenek, ott nem voltak elég ügyesek a dokik. Igen, csengőt raktak ott. Volt egy ilyen időszak angol száz világban, Angliában főleg, hogy kis csengőt hagytak a koporsóba, és kivezették, hogy meg tudja rángatni, hogyha esetleg magához tér. Szóval mindegy, nem megyek jobban bele, csak egy kis rémség nem árt az egódnak. És horror, ha már a halálról beszélünk. Szóval az a lényeg, hogy tehát valóban van ilyen jelenség, hogy föltámadás, de ez mindig a szellem döntése. És akkor is a szellemet visszavezetni, és az életet újra lehelni valakibe, azért az egy komoly tudás, egy nagyon szent tudás, nagyon védik is ezt a tudást. Jó? Ami pedig az életfilmet illeti, az egy akármilyen furcsa, de még az egóban lezajló biofizikai folyamat. Mivel az ego az poláris, a szellemed nem. A szellemed azt tudja tovább vinni, amit ki sikerül sütni. Tehát aminek a töltéseit lehet semlegesíteni. Jó, minek semlegesítődnek a töltései az életedbe? Gondold végig. Minden, amit rutinból csinálsz. Mindent, amit megszokásból csinálsz. Vagy mindent, amit készségből csinálsz. Vagy mindent, amit gyakorlottságból csinálsz. Ebből van, ami jó, van, ami nem. Egy rutin, egy megszokott séma, az sokszor éppen, hogy nem jó. De ettől függetlenül semlegessé válik. Ezért van az, hogy bizonyos vallásokat fölvenni a következő életekbe könnyen el lehet érni embereknél. Tehát ha te már éltél keresztényként, és megvoltak a szokásaid, jártál a misére, figyelted a harangszót, a következő életben is be tudnak vinni, be tud vonzani a harangszó, vagy be tud vinni ez a kultúra, vagy ez a zene. Meg tud szólítani. És könnyű így módon, ha ugyanabba a környezetbe, vallási környezetbe születtél bele, újra abba belemenni. Ugyanilyen például az iszlámnak a müezzin, amikor énekel esténként, és azt megszoktad egy életbe, legközelebb elmész turistaként, és olyan vonzó érzést érzel. Ismerős? Ilyenkor te is megnyílsz annak, hogy újra bevigyenek az iszlámba. Az se teljesen szabad vallás, mondjuk tudatosabb messze, mint a kereszténység, de azért még az se szabadság, de már megint bele tudnál lépni, mert érzed ezeket a megszokott rezgéseket, ami már akkor is rutinná vált, hogy most is jön benned ugyanúgy az, ami akkor rutin volt. Érthető? Akkor mikor taszító. Nekem kifejezetten taszító is. Akkor neked taszító. Biztos üldöztek téged a muszlimok, meg elítéltek, loptásokat, levágták a kezeidet, meg kivégeztek, ott szoktak ilyeneket csinálni. Nekem ez programozó hely. Jó, tehát simán lehet, hogyha valamelyik, például az inkvizíció megölt, akkor meg pont az ellenkezője van, így van. Igen. Akkor meg meglátod a papokat, már a hátadon is a hideg és a menekülési kényszer futkos benned. Jó? Tehát ez így visszakapcsol. De ha nem voltak rossz élményeid vele, ahhoz is visszakapcsol, amikor újra meghalod. Miért? Mert egy szokás volt. És ez semlegesítődött, tehát se nem pozitív, se nem negatív volt már az életedben, és ez így rögzül akkor. Jó? Tehát ezek ilyen, úgy szoktuk mondani, hogy hajlamosító tényezők lesznek. Tehát nem biztos, hogy megint keresztény leszel, vagy muszlim, vagy akármi, de ez a hajlamosító tényező. Vagy pedig, ha mondjuk volt sok jó ilyen nyugodt buddhista életed, akkor a buddhista kultúrát meghalod, vagy a zenéket, akkor az fog vonzani. Jó, és akkor ezeket az embereket olyan könnyű a vallásoknak mindig úgy begyűjtenie, és akkor ők majd ebbe az életbe is nyugodtan ellébecolnak, és fizetik a tizedet. Jó, mert az is energiaáramlás, csak hát erről szól. Jó, ezt is lásd tisztán. Ha szabad akarsz lenni, akkor be lehet nézni bármelyikbe, de nem ragadsz meg egyikbe se. Jó? Mert tudod, hogy igazából ez semleges. Jó? És te maradsz semleges velük.
Ha semleges tudsz lenni, nem viszel semmi. Ha lelkesedsz, azonnal elvisz. Ha tiltakozol, vagy félsz tőle, akkor is el tud vinni. Érted? Mert akkor is kibillent az egyensúlyodból. Jó? A lelkesedés az egy olyan dolog, amit engedni kell, hagyni kell. Ezt mindig hagyni kell. Ha valakiben pedig félelem és menekülés van, és tehát most ezekről az ösztönös hozott dolgokról, szóval azt is hagyni kell. Hagyni kell. És akkor, amikor sajnálom mindegyiket, hogy ilyen helyen van. Az a te tudatlanságod. De Ezt a sajnálat, együttérzés, meg ilyesmiről egy pár szót mondok. Ha arra születtél, hogy emelkedj, sőt, másoknak is segíts, másokat emelj, akkor az együttérzés, vagy a sajnálat nem jó energetikát képvisel az életedben. Mi történik akkor, amikor, vagy akár az aggódás, így van. Mi történik akkor, amikor valakit föl akarsz emelni? Miért mondjuk így magyarul, hogy fölemeli a többit? Hát mert én valamilyen erőre, valamilyen energiaszintre jutottam, valamilyen tudatosságra jutottam, és ugyanerre az energiaszintre, ugyanerre az erőre szeretném fölemelni a másikat. Na most, amikor együtt érzek, akkor mi történik? Ide följutottam, jaj de jó, ő itt rezeg és sír, jó, jövök, én együtt érzek veled. Onnan nem fogod tudni fölemelni, max együtt sírni. Lehet, hogy az is segít neki. Kapott energiát, türelmet, együtt sírást, az már jó neki. Te meg aztán hódfáradt leszel a szeánsz végére. Terapeutaként figyelni kell mindig, hogy ha kifáradtál a pácienstől, akkor nem jól csináltad. Együtt éreztél. Ugyanezt történik akkor, amikor megsajnálom, jaj, te szegényke, és már is lenn vagyok én is. Ezek meg úgy szoktak csinálni, mint a vízben fuldokló, majd rajtad tapos, te megfulladsz, ő meg túléli. Megkapta az energiát. Jó? Szóval ezek az együttérzés, ez a sajnálat, vagy az, amikor aggódsz valakire, az ugyanez. Leereszkedsz az ő energiaszintjére, nem lesz bőséged, amit megoszt vele. Sőt, te is elfáradsz. Jó, ez egy olyan energetikai törvény, amit meg kell tanulni, és terapeutaként, vagy egyáltalán csak emberek közt élve, ezt nagyon komolyan kell venni. Miért? Mert azt, ahol ő él, amiben ő szenved, azt te okoztad? Reméled? Hát nem te okoztad. Akkor kinek a felelőssége? Kinek a karmája? Kinek kell megtanulni abból kijönni? Neki. Mi a legjobb segítség? Ha példát mutatsz, figyel! Ha példát mutatsz, mert te ezt éled, és mivel te éled, vannak tapasztalataid, azt megosztod vele. És megtanítod a csendre. Értitek? Azzal fogsz a legtöbbet segíteni másokon, figyelj, ha te éled, gyakorlod, stabil vagy és kibillenthetetlen, és utána másoknak is megosztod, hogy csinálják ezt meg. Ezzel fogsz a legtöbbet segíteni. Ismerős ugye az a példa is, hogyha segíteni akarnak Afrikának, adnak enni. Segít az nekik? Látványos volt a 60-as években, hogy tejport kaptak. Az afrikaiak nem tudják, a feketék a tejet nem tudják megemészteni. A tejpor az jó ötlet volt. Nagy balhé volt akkor belőle. ENSZ segély, de dollármilliókról beszél. Akkor elkezdték azt, hogy jó, akkor kimegyünk és megtanítjuk őket gazdálkodni. Melyik a jobb? Hát ha megtanítod gazdálkodni. Probléma csak akkor már nem akar. Akkor nem lehet rajta segíteni, azt el kell akkor fogadni. És itt ez a döbbenet. Ezt kellett fölismerni, és az ENSZ mára fölismerte, hogy az afrikai államok lakosságának jó része nem akar gazdálkodni. Értitek? Nagyon érdekes dolog. Vajon miért? Mert nekik az a kultúrájuk, hogy a természet megadja, amire szükségünk van. Csak legyen a miénk a föld. Tudjunk benne vándorolni, menni, ahogy régiek, az őseink mentek. És megvolt, melyik évszakban hova mentek. Érted? És épp az az élelmiszer volt, amire szükség volt.
Így megvoltak a ciklusai. Ausztráliában is megvolt. Csak hogy az emberi önzés, meg a gazdaság, meg a mezőgazdaság terjedt, elvették a földjeiket. Egyre szűkebbek lettek a földjeik. Ezért borult, ezért lett éhínség. Érted? Nem azért, mert ők éhezni akartak, vagy élveznék az éhezést, hanem egy helyre ilyen kampokba beterelték őket, az ott maradsz. Jó? De annak idején ez a gyűjtögető életmód, ez nagyon erős volt, és mai napig erős lenne, ha hagynánk. De ha ők most oda születnek, akkor ők azt már választják, hogy éhezni fognak, tehát meg akarják tapasztalni a életről, nem? Nem feltétlenül. Nem feltétlenül. Én úgy gondolom, hogy ha a mezőgazdaság, az ipar tudatosan és a ősi, természetes, a számunkra, a testünk, az életünk számára is természetes ciklusokra, területi adottságokra, a dolgok régi menetére odafigyelni, és azzal harmóniában szerveződne, akkor mindegyik jól meg lenne egymás mellett. Én ebbe hiszek. De nem így szerveződik. Tehát nem így szerveződik. Igen? De ha azt veszük alapul, hogy mi az előző életünkben, mármint hogy a Bartó időszakban rá tudunk látni, hogy milyen életek közül választhatunk, akkor azt véletlenül látjuk, hogy ez úgy fog alakulni, ahogy alakul. Tehát akkor mégiscsak lehet, hogy mégiscsak választunk. Mi kell ahhoz, hogy lásd az életeken? Csend kell. Nem erről beszélek, De én a Bartó időszakból, Ja. amikor kiválasztjuk, hogy melyik életet választjuk. Igen, de nem feltétlenül az a feladat, hogy azt elfogadjuk utána, hanem az a feladat, hogy megvalósítsuk. Nem tudom, mi a különbség. Érted? Csak most egyelőre az van, hogy a nagyvilágban megfigyelhető, hogy az ego neveltetése elfeledteti velünk ezt. Érted? És az egy külön tanulás lenne, hogy hogyan térjünk vissza a természeteshez. Én abban hiszek, hogy vissza kell térni a természeteshez, de úgy, hogy abban a modern civilizáció vívmányait is azzal harmonikusan egyeztetjük, a civilizáció vívmányait alá rendelve a természet törvényeinek, és nem fordítva. Most fordítva történik, ez a baj. Nem a modern civilizáció vagy a technológiával van a baj, hanem azzal, hogy ezt alá tudjuk-e rendelni a természetes ritmusoknak, a természetes működésnek. Vagy akár a mi saját természetes működésünknek. Ha alá tudjuk rendelni, akkor az egy áldássá válik. Én például nagyon tisztelem a 3D-s nyomtatás világát, ott például semmi olyan anyagot nem lehet ma már felhasználni, ami nem tud szétomlani utána, és szépen a természetesbe természet részévé válni. Nem tudom, tudjátok-e. Tehát ott például erre már odafigyelnek. Az eleve ilyen emberek tudatosak hozták létre, vagy tudatosabbak, környezet, igényesebb emberek, ha bár még az elején van ez a technológia, de azt tudjátok, hogy Európában Magyarország egyik vezetője ennek a iránynak, fejlődésnek, és ez lesz a jövő, én úgy gondolom. És remélem, hogy ebben most meg fog valósulni ez a szemléletmód. Ez azt jelenti, hogy helyileg mindent le lehet gyártani, nagyipari szennyezés és egyebek nélkül. Mert ma már mindent lehet 3D nyomtatni, még fémet is, házakat is, bármit. És olyan anyagokból, amik természetbarát, vagy akár természetazonos anyagok. És ez egy nagyon fontos dolog. Jó? Ha ez történt volna mondjuk 300-400 éve, így indul el a technológiai fejlődés, hogy ezt így szem előtt tartja, akkor ma nem lennénk ilyen bajban, mint ma. Mert az, hogy most hogy áll a környezetünk, az nem most kezdődött, hanem 400 év, az 1600-as években indult. Jó, tehát ez egy onnan vezető folyamat. Most nem ez a témánk, de hát ez is szóba került, akkor azért erről is beszélhetnénk. Ami a lényeg, tehát visszatérek ide, a életfilmet megbeszéltük, az, hogy az megy tovább, ami semlegessé tud válni, magyarul ami rutinná tud válni, vagy a rutin alatt értem a negatív megszokásokat, ami nem tudatos, és sajnos ezek is hajlamosítanak a következő életbe. És az emberek többsége úgy éli le az életét, hogy beletörődően él. Tehát amit kapott sémákat, rutinokat, mintákat, még ha nem is jók, azokat nem vizsgálja felül. Sok ember el se jut odáig, hogy valahogy is fölülvizsgálja. Jó, ez átlag ember, a tudatlan ember, aki nem vizsgálja soha fölül, ő mindent elfogad, hogy így van, ehhez kell valamit alkalmazkodni, vagy jó, vagy nem jó, megszoksz, vagy megszöksz, tudod. Oké, a tudatos ember viszont, és itt nálatok is ezt látom, az elkezdi, tudat alattból jön egy késztetés, hogy fölülvizsgáljon mindent. Minden rutint fölülvizsgáljon.
hogy ez biztos így van, az biztos így van. Hát ez nem lehet így, hát ez így nem jó, vagy így, vagy meg se fogalmazod, hogy jó-e vagy nem, de vagy érzed, hogy ez nem úgy van, ahogy lennie kéne. Jó? Ez már egy tudatosság. Jó? Az ilyen negatív rutinokat, meg tanult sémákat, igen, azt mondom, tessék fölvizsgálni. Egyébként is azt mondom mindig, hogy tessék mindent megvizsgálni. Arra való az intuíciót. Mit tudsz megvizsgálni? Amiről informálódsz, aminek utána jársz, aminek nekiállsz, és nem csak elfogadod, és megszoksz, vagy megszoksz alapon kezdesz vele valamit, hanem nekiállsz mélységébe menni a dolgoknak. Ez tetszik bennetek meg, ez a Miklós nagy küldetése, hogy ezt a egyre több emberben keletkező belső késztetést, ezt úgymond összeszedetten kiszolgálja. Jól mondom? És ezáltal tanít is persze, mert ezeknek az összezése során rendkívül sok fölismerés keletkezik, és ezeket összeszedi, tanítja, átadja. Ez egy nagyon nagy tanítás amúgy, mert ez lesz az az út, amiből az emberek többségét ki lehet emelni. És amikor már elég sok mindent tudsz a világról, elég sok összefüggést megvizsgáltál, elég sok rutint, megszokást, életekről előrehozva is felülvizsgáltál, ezért van, hogy a történelmet mennyi előadó foglalkozik a történelemmel, a politológia vagy politika történettel egyaránt, vagy a nemzetünk történetével, szakrális történelemmel, és így tovább. Hát ezért beszélnek ennyit róla, mert előző életekre visszamenőleg is rendet akarunk tenni, megérteni, hogy mi volt, amiben eddig beleszoktunk, megszoktuk és nem megszöktünk. És most itt van az ideje, ez egy ilyen, egyébként is az emberiség számára ez egy olyan időszak, ami a vikarma időszaka, ezt tudni kell, ez még közel 30-ig így lesz, 2030-ig, amikor el kell számolni, olyan, mint egy nagy halál. Tehát ezért többen fognak meghalni, lesznek még vírusok, lesznek még háborúk, sokan fognak mostanában meghalni, erre készüljetek föl, mindenféle országban és kultúrában. Mert akik nem tudják ezt megtanulni, hogy meg kell nyílni, és el kell számolni, utána kell nézni, felelősséget úgy vállalunk magunkért, ha megértjük, hogy mit kell megszokni vagy megszökni, és azáltal, hogy ezeket utána nézünk, fölismerjük, megtanuljuk, tisztázzuk a történelmünket, azáltal is fejlődni fogunk, és értelemszerűen letudni egy csomó ilyen karmát, mert itt ez történik. Illetve amit annak idején csak megtanultunk, most megértjük és el is kezdjük alkalmazni, ez ahhoz is hozzátartozik, és akik így elindulnak ezen az úton, azoknál szokott jönni a következő lépcső, amikor a spiritualitásról akarnak már tanulni. Tehát már nem a történelem, meg az igazságtalanság, meg a politika, meg egyebek fogja érdekelni, még csak nem is a tudományok annyira, hanem az, hogy ezen felül hogyan legyek még tudatosabb. Eljönnek és ilyen belső csendet tanulnak, meg ezeket a dolgokat, amiről tanítunk, ezt kezdik el tanulni az emberek. Azok, akik már eljutottak egy szinten abba, hogy igen, máshogy vannak a dolgok, mint hogy eddig gondoltuk. És nem csak ez az eddig, az nem csak a jelen életedre vonatkozik, hanem az előző életeidre is. Nem tudom, értitek-e? Jó? És ez egy evolúció, ez egy fejlődés, ez most fölgyorsult, illetve úgy gondolom, hogy fölgyorsul, és különösen a következő években nagyon erős, intenzív változásokat is generál, de azok a változások, amik jönnek, és amiben a tudatlanok egy része elmegy majd, ezek a változások is abban fognak segíteni, hogy akik itt maradnak, azok még jobban erre a folyamatra rátegyék magukat, ebben még jobban részt vegyenek, ezt még jobban kutassák, és persze a spiritualitás felé ők is elmozduljanak. Jó, tehát én ezt látom a jövőbe, ezt érzékeljük, és most még az elején vagyunk, hozzáteszem, az elején vagyunk, de ti már itt vagytok az elején, úgyhogy ti már az élvonalba trappoltok majd tovább, és amikor a következő időszakban ilyen robbanásszerű lesz a spiritualitás és a spirituális tudásra, gyakorlatra, inkább így mondom, gyakorlatára való igény az emberekbe, akkor ti már ennek a tanítói tudtak majd lenni. Jó? Így fogja ez a nemzetbe tölteni a küldetését. Ennyire egyszerű. Na most ez a halállal, tehát annyiban kapcsolódik, hogy a halál folyamatában ez a letöltjük az összes információt, és miután eljutottunk ide, erre a lépcsőre, beteljesítettünk egy sorsot, abban megtanultuk, gyakoroltuk, amit meg akartunk élni. Értitek, amit mondok? Ebbe az életben ez volt a sors, ez volt a cél, azt megtanultuk, megéltük, gyakoroltuk, akkor a következő erre épülő játék
az egy kicsit más jellegű lesz, ahhoz át kell öltözni. És akkor jön az új inkarnáció. Jó, ott is élünk, valamit, amit előzőkben összeszedtünk, megtanultunk, azt most gyakoroljuk, amit már készség szintjén tudjuk, azt is élvezzük, aztán utána előkészülünk a következőre, és amikor ezt befejeztük, meg kész vagyunk a következőre, akkor megint átöltözünk. Jó, ez olyan, hogy valószínű te is más ruhát veszel föl, amikor szakkörbe mész, és mást, amikor meg mondjuk futkosni, vagy focizni. Nem tudom, hogy megvan-e. Jó? Tehát ez a története az életek hosszú sorának, és közte meg annyi történik, hogy a szellem megviszi tovább a folyamatot. Mert ez a szellem folyamata, nem az egóé. Az ego ebben egy asszisztens. Jó? Egy segítség. Mint a cipőd, vagy a nadrágod, vagy a kalapod, vagy a táskád, vagy a kocsid eljuttat A-ból B-be. Valamiben, valamilyen szinten, az ő szintjén hozzájárul a te fejlődésedhez, a te élményedhez, a te örömeidhez, a te életedhez. Jó? Aztán én nagyon szeretem a kocsimat, de amikor nem autózás ideje van, akkor kiszállok belőle, érted? Nem ragaszkodok hozzá, csak szeretem. Jó? Tehát mindennek megvan a maga helye, a maga szerepe. Az ego szerepe a szellem életében ez a játék, és ő a ruha. Most volt egy játékor, ebben az életben játszol valamit, de emlékezhetsz, és a jelen játékodban is fölhasználod, még ha sokszor nem is figyelsz oda, azokat a rutinokat, tapasztalatokat, készségeket, képességet, amit az előző életekben összeraktál. Jó? Most is így élsz, csak sok mindenről nem tudod, hogy ezt egyébként hoztad előzetbe. Lányok, szerintetek ebbe az életbe főztetek először? Azt hiszed, lehet, hogy nem? Még a fiúknak is üzenet ez. Ha? Szerettek főzni? Hát nem ez az első lehet, hogy főztök vagy süttök. És így tovább. És akkor még mondhatnám, hogy mennyi és mennyi olyan dolog van az életedben, amit milliószor megéltél már. Hány és hány olyan ember van az életedben, akivel már nagyon sokszor találkoztál. Nem így, nem ebbe a húsvérformában, de más húsvérformában találkozhatok. Együtt voltatok, szerettétek, vagy épp utáltátok egymást. Érted? Életeken át rengeteg ilyen van benned. Hát ezért mire fölítélkezhetnél? Ezért nincs értelme ítélkezni se. Mert akit te megítélsz, azt már te is megcsináltál olyan hibát, amit ő most elkövetett. Amiért valaki fölött ítélkezel, olyan már te is voltál. Meg még lehetsz is. Mire föl ítélkeznénk bármi föl? Miért akadnál ki bármin? Igazából mindig csak az ego ítélkezik, és az ego akad ki. Szellem csak vigyorog egy jót. Legyint. Ego. Cuki. Ez olyan, mint amikor a bölcs is nagyon igyekszik, de mindig kilötyögi a vizet a pohárból. Érted? Most le fogod érte szúrni, vagy megszidod? Azt fogod mondani, hogy cuki. Értitek? Aztán legközelebb megint csak kifogja. Akkor azt mondod, hát ez tényleg cuki. Jó? Tehát az ego az csetlik-botlik. A szellem szemébe csetlik-botlik. Akármennyire komolyan veszed magad egóval, csak csetlés-botlás. És nem harag a gyümölcse, érted? A szellem az soha nem haragszik. A szeretettel elfogad, szemlél. És azt mondja, hogy cuki. Mint szoktam így mondani néha, hogy cuki. Sokan nem szeretik, de egyébként aki megérti, azt tudja, hogy miért mondom. Ebben szeretet van, elfogadás van. Néha így mond az egódnak, amikor úgy haragudnál rá, hogy igazából milyen cukis vagy. Jó, nem azt mondod, hogy jaj, de béna vagyok, meg ilyenek, hanem azt mondod, hogy jaj, de cuki vagyok. Próbáld meg, és már ki is veszed a önelutasításnak a energiáját belőle. A szellem tehát így tekinti az egókat, így tekinti az életet, és tudod, neki egy nap olyan, mint az egók számára 1000 esztendő. Ez a váltószám, hogy így mondjam. Tehát neki egy nap az egót számára 1000 esztendőt jelent. Hát ne arra, hogy 1000 év alatt hányszor születsz újra? Akár 20-szor is. Vagy még többször. Ő neki eltelt egy nap. Jó sokat szeret átöltözni, tudod? Jó sokat öltözködik. Szeret átöltözni, mint a színészek biztos. Jó? Tehát így kezeld ezeket a dolgokat, és már megint egy kicsit lazábbá válik a halál.
Mert tisztában vagy azzal, hogy hogyan működik. Maga a halál is ráadásul egy folyamat, mint minden más. És minden halálban más és más folyamatot szeret eljátszatni a szellemet az egóddal. A szellemet szinte kélyesen szereti a különféle halálnemeket. Néha mondjuk elégsz. Finom illat. Egy darabig, aztán füstöl, akkor már olyan illatos. Van, amikor megfulladsz, valamikor lezuhansz, valamikor átmegy rajtad a hadsereg, valamikor a lovak futnak át rajtad, valamikor az úthenger, valamikor a vízilovak, valamikor kiszáradsz, vagy épp megsülsz a sivatagba, de legalább mumifikálódsz. Mindennek megvan az előnye is, és a hátránya. Jó, tehát nagyon sokféle halál nem létezik. Van, amikor akasztanak, van, amikor lefejeznek, van, amikor csak leszúrnak, van, amikor egyéb más módon is megkínoznak előtte, hogy élvezt közben, ahogy már itt azt mondta, hogy hiába való volt, nem próbáltunk ki előtte egy-két, nincs tapasztalat benne. Hát milyen dolog az? Van, amikor főbelőnek, van, amikor csak mellbe, vagy hasba, és így tovább. Van, amikor vírus viszel, van, amikor baci, van, amikor meg gomba, vagy valami más. A galóca. Mert milyen finom volt az a pörkölt. A legfinomabb gomba pörkölt volt az életemben. Nagy tapasztalás ez is. Legközelebb elmondhatod, hogy én ettem már előző életemben. Legközelebb megkínálom anyósomat is belőle. Értitek? Bocsánat, nem azt mondtad délelőtt, hogy akkor válik szenvedéselteivel a halál, hogyha túlzottan egóban van az ember, és nem halálban. Hogyne. Tehát amikor főbelőnek hátulról, és nem veszed észre, Hát ez nem fáj, de mondjuk egy sivatagba szomjalni, vagy elégni a tűzbe. ez is fölfogás kérdés. A tudatos embernek semmi nem fáj. De egyébként az meg nem is fog meghalni, meg ilyen véget szenvedni. Nem tudom, hogy érted. Tehát azért a tudatos embernek nem ilyen halált szán, azért ne aggódjál ezen, jó? Tehát egy kicsit nyugodj meg. A tudatos ember, hidd el, hogy nektek nem ilyen halált készít a szellemetek. De így most soroltam így előző életeiteket, tudod? De volt, aki például ott börtönbe halt meg, úgyhogy nem kapott enni se, és napot se látott már 1000 éve. És így tovább, és így tovább. Tehát lehetne mesélni sok mindent, ami volt itt köztetek. Én is emlékszem sok díszes halálomra. Az az ember, akitől gyógyítani tanultam, aki gyógyítani tanított mester, az egyik előző életemben leszúrt. Májon szúrt, mert ott nem fáj. De muszáj volt, hogy megállítsom, mert benne voltam nagyon egy karmakörbe. De legalább abban megállított. Jó, tehát, és ezt tök jól meg is tudtuk beszélni, tehát nem volt ez semmi gond, tehát még bocsánatot is kérni. Nem kell bocsánatot kérni, hát akkor ez volt a feladat. Tehát akkor ebben voltál a mesterem, így voltál a mester. Jó, tehát ezek ilyen, tehát ezeket így kell fölfogni. Jó? Ego az ego, értsd meg. Ego az ego, és ő nem az abszolútum. Nem ő vagy. Ha tudatosan szeretetben élsz, akkor meg nem rossz halál vár. Érted? Nem szenvedésteli halál, hanem nyugodt halál. Békés halál. Érted ezt? Tudatos halál. És akit a tudatos halál vár, az nem szenved. Érted? Az méltóság teljesen tud elmenni, úgyhogy a szívében hála lesz. Azért, hogy volt egy szép élete. A hála is egy erény, ne felejtsétek el. Jó? Tehát így készüljetek a halálra, ne ilyen látványos. Ha bár ha szeretnél, miért ne? Fölrobbanthatod magad a parlament előtt, vagy a várba. Tehát lehet, nagyon tudok ötleteket mondani, mert van rengeteg lehetőség, de nem ez a feladatunk már. Tehát egy tudatszint fölött már nem ez az ember feladata, hanem az a szeretetteljes halál. Volt olyan mester is, aki megmondta, hogy na most azt a reggeli tanfolyamot még megtartom, aztán elmegyek. És akkor 11-kor fogta magát, elköszönt mindenkitől, aztán fölment a szobájába elmenni. Tehát ennyi. Most akkor ott döbbentem, hogy most tényleg elment, nézzem már meg valaki. És nem az volt, hogy akkor sírtak, ríttak. Érted? Hanem ott volt bennük a példa.
Jó, ezt kell látni. Nem félni kell, hanem tisztességgel, amikor eljött az idő, elaludni. Elbúcsúzni szeretettel, és átadni ezt a szeretetet, itt hagyni magunk után. Jó, ez a cél. Jó, nem azt mondom. Csak mondom, hogy a szellem számára minden egyes halál folyamat tanulság, ugyanúgy, mint minden más az életünkben. A halált az ego éli meg, és azzal, hogy megéli, azzal is ad tanulási lehetőséget, tapasztalási lehetőséget a szellemnek. A szellem azt szeretné, ha tudatosan halnál meg. És amikor tudatosan búcsúzol el, tudatosan távozol, az szeretetteljes békességben, elengedésben történik. Ott éljük meg igazán az elengedést. Mi az elengedés egyáltalán? Mit tudsz elengedni? Amihez ragaszkodom. Amihez ragaszkodom. Azt tudod elengedni? Nem. Akarás, ellenállás. Hát amihez ragaszkodok, azt nem tudom elengedni. Na még egyszer. Mivel kezdődik az elengedés, akar kérdezem. Mi kell az elengedéshez? Figyelj, mit tudsz elengedni? Mit elfogadtál? 10 pont. Mondd nekik még egyszer. Mit elfogadtál? Így van. Csak azt tudod elengedni, amit már elfogadtál. Figyelj, azt még nem, amihez kötődsz, azt nem fogadtad még el. Attól függő vagy. Érted, amit mondok? Érted? Tehát amihez kötődök, vagy kötök magamhoz, amihez ragaszkodok, az függőség. Abból még nem vagyok szabad. Azt nem tudatosítottam, abban a dolgokat és a belső folyamataimat nem én irányítom. Abban még nem tudok lecsendesedni. Amiben le tudok csendesedni, azt el tudom fogadni. És amit el tudtam fogadni, azt tudom elengedni. Amit nem fogadtam még el, azzal lehet, hogy harcolok, küzdök, félek tőle, vagy ragaszkodom, bármi. De az még elengedhetetlen számomra. Jó? Amíg az élethez ragaszkodom, az életemet nem fogadtam el. Nem fogadtam el, hogy az élet úgy működik, és olyan törvények alapján, ahogy működik. Vagyis, hogy van egy születés, egy gyerekkor, amiben felemelkedem, megtanulom az életemet, aztán élem, aztán van egy hanyatló része, amikor meg arról kéne fölkészülni, egyrészt, hogy ugye összesítek mindent, megtapasztalást és tudást, amit összeszedtem, azokat tudatosítom, és fölkészülök a halálra. Ez lenne a nyugdíj. A nyugdíjasok nagy része nem ezzel foglalkozik, hanem mindenki mással. A gyerekével, a szomszédjával, a tévével, a politikával, a gazdasággal, ami nem rajta múlik, azzal is, érted? És mindig csak szenved, meg panaszkodik. És akkor néha volt akinek már mondtam, hogy ilyen mama, inkább foglalkozzon magával, meg hogy nem sokára elmegy. Úgy visított velem. De egyébként arra vannak az utolsó évek, hogy szeretetben ezt megéljük, hogy addig is, figyelj, ez egy ajándék a nyugdíjas évek. Nagyon komoly ajándék, és hogy a társadalom ezt megadja, ezért legyetek hálásak, és tessék megélni. Oké? Ha úgy érzed, van még teremteni valód, akkor teremts. De mellette egyre nagyobb hangsúlyt fektess arra, hogy összegezz mindent, elengedj, amit el kell engedni, és szeretettel, amit tudást még át tudsz adni, tapasztalatot, azt add át a családodnak, a környezetednek, a szeretteidnek, az unokáidnak. Hát erre van. Hát szerinted mire valók a nyugdíjas évek? A nyögésre. Értitek? Jó? A szeretetre. És ha van még olyan teremtés, amit szeretnél, mert úgy érzed, hogy van belső motivációt, hogy azt a teremtést még megéld, azt meg csináld meg. Nagyon sok olyan idős ember van, aki utolsó napig még valamit teremt, valamit csinál. És az is nagyon jó dolog. Hát nagyon becsülni való. Jó? Tehát így kéne az idős évek, vagy a nyugdíjas évek, azok nem a szenvedés évei, hanem a teremtés és a szeretet évei. És nagyon sok ember a nyugdíj után jön rá, hogy egész életében nem azt csinálta, amit szeretett volna, akkor meg pont arra való, hogy na most akkor éld meg. Nem magadba forduljál, hanem éld meg. Jó? Mondjuk vannak olyan emberek, akik mindig a helyükön voltak, úgy éltek, ők meg van, hogy aztán mennek tovább és csinálják tovább. Tehát ilyen is van. Jó? Nagyon értékes évek tudnak lenni a nyugdíjas évek.
És nagyon értékes emberek az ilyen nyugdíjasok, vagy az ilyen idősek, akik ezt fölismerték, és teszik, és csinálják. Én nagyon tudom tisztelni az ilyen embereket, szeretek beszélgetni az ilyen nyugdíjasokkal, az ilyen idős emberekkel, azt a sok élettapasztalatot érdemes lenne állandóan magnóval járni és fölvenni. Mert annyi, de annyi bölcsességet tudnak mondani, sokszor olyan egyszerűen, érted? Föl se fogják, hogy milyen értéket tudnak. Mert ők nem foglalkoznak vele, csak élvezik az életet és élik. Ti azért vagytok itt, figyelj, mondok valamit. Mert azt hiszitek, hogy magatokon segítetek. Igaz? Elmondom, hogy nagy részletek azért van itt, mert tanítani fogja ezt. És most azt érzed, hogy de jó, hogy valaki ezt megfogalmazza így, ahogy elmondja. Azért vagytok itt, hogy innentől kezdve ti is el tudjátok mondani. Értitek, amit mondok? Mert nagyon szükség van, hogy ez el legyen mondva sokaknak. Így van. Hajrá! Az időskor értékes kor. És ha valaki előbb nem, ez egy lehetőséget ad arra, hogy fölébredjen. Ezért mindig örülök annak is, ha idősek vannak itt, és itt is vannak azért idős emberek, akinek örülünk, és nagy szeretet van bennünk feléjük, mert látjuk bennük ezt az ébredést. És közben úgy ébrednek az ilyen emberek, hogy már is azonnal osztják meg az ő ébredésüket. Jó? Ilyen emberekre van szükség. És annak is örülök sokszor, ha fiatalok vannak itt, mert a fiatalok legalább már így fognak élni. Ők már fölös köröket legalább ki tudják majd kerülni. Úgyhogy nagyon örülök mindig, amikor fiatalokkal is találkozunk, és én azt tudom mondani, hogy teljesen mindegy, hova megyünk, idősek közé, fiatalok közé, vagy középkorúak felé, mindegy. Bárhova is megyünk, mindig ugyanúgy szükség van erre az üzenetre, szükség van a csend megtanulására és a szeretetre. Jó? És ugyanúgy szükség van arra is, hogy a halál tudatosságát is megértsük. Jó? Jó. Ez is egy nagyon fontos dolog volt. Hát erről is beszéltünk. Én azt szoktam mondani a fiataloknak, hogy tiszteljék az időseket. Tiszteljék a szüleiket, mert a szüleik jó esetben úgy szeretnek, hogy az ő általuk megfogalmazott tudatosság javát szeretnék átadni. Az más kérdés, hogy néha nagyon alacsony az a szín, máskor meg magasabb. Ez teljesen részletkérdés, mert az a szellem, amelyik abba a családba születik, az okkal születik oda. Itt egy kicsit a választ is kapod. Abba a családba fog leszületni a szellem, általában egyébként 5-100 család közül is választhat, mielőtt leszületik. Az alapján egyeztet és vállal be akár traumákat is, mert látja azt, hogy például a szülők szét fognak menni, vagy valami. De inkább bevállalja, azért, mert tudja, hogy ott megkapja a szülőktől azokat a készségeket, azokat a hajlamokat, azokat a indítatásokat, azokat a tapasztalatokat, azokat a képességeket, ami az ő teremtéséhez, az ő fejlődéséhez, ahogy el tudjon az ego majd jutni a céljához, ahhoz ezek kellenek. Van olyan élmény, ami mondjuk ami le fog nyugtatni, van olyan élmény, ami föl fog izgatni, van olyan élmény, ami ellenszenves lesz, és azért fogok harcolni ellene, vagy pont választom a másik utat, vagy van olyan, ami jól esik, és pont azért választom ezt az utat. Rendkívül sok variáció van, amit az elme szinte föl se tud fogni. Tehát olyan sok változóban dolgozik a szellem, amikor a döntést meghozza, amit az elmét képtelen fölfogni. Tehát nem is kell megérteni feltétlenül az elméddel, hogy miért pont abba a családba születtél. De azt érdemes végig gondolnod, és elfogadnod, hogy azért születtél abban a családban, mert van számodra valami olyan képesség, olyan hajlam, olyan készség a szülőknél, és főleg az, ami készségként ott van, tehát amit ők kisújból művelnek és csinálnak, amire neked szükséged van, hogy elvedd tőlük, hogy megtanult, fölvedd tőlük, ugyanilyen rutinszerűen ahhoz, hogy meg tud csinálni a dharmádat. Akármennyire is haragudtál eddig a szüleidre, vagy nem tudtál velük mit kezdeni, ezért kerültél oda. Jó? És lásd mindig a szüleidben az embert. Lásd bennük azt, aki még tudatlan, és ő ugyanúgy reagál, mint bárki tudatlan. Reagál a gyerekkorára, reagál a szüleire, reagál mindenre. És soha ne a reakciót tekintsd tanulásnak, vagy tanulságnak. Érted? Ne a reakcióit.
Sokszor nem is azt, amit mond, hanem azt, ahogy él, ahogy szeret, ahogy simogat, vagy éppen, ahogy elutasít. Bármi is van, mindig van minden szülő, a jó és a rossz szülőben is van valami olyan ki nem mondott készség, tudás, amiért oda születtél hozzájuk. Ezt próbáld meg kitalálni. Ezt próbáld meg tudatosítani, hogy mi lehet. Elmondom, nem könnyű. Egyrészt sokszor ott van benned is, mert megtanultad gyerekkorodban, és nem is tudnád fölidézni, hogy mi az. De a gyakorlat mindennapokban ott van. Aztán az is lehet, hogy kell egy kicsit beszélgetni a nagyszülőkkel, dédszülőkkel, nagybácsival, nagynénivel, unokatesókkal, mire összeáll. És ha összeáll, akkor viszont légy nagyon hálás, mert tudatosítod azonnal, hogy miért is születtél abba a családba. Jó? Tehát ez fogadd el, hogy minden, a legrosszabb családban is vannak jó készségek. Olyan készségek, amire szüksége lehet a szellemednek egy ego elindításakor. Ezért mindig is csendesedj le a szülőkkel kapcsolatban is. Ha le tudsz csendesedni velük kapcsolatban, és a csendedben szemlélni őket, akkor fogod tudni szeretni őket, fölismerni ezeket a készségeket, fölismerni, hogy miért is születtél ide, elfogadni, hogy miért születtél oda, elfogadni őket is olyannak, amilyenek, és persze szeretni őket. És akkor megbékélsz a szüleiddel. Amikor megbékélsz a szüleiddel, az egy nagyon nagy felszabadulás. Nagyon nagy felszabadulás. Én azt látom, hogy ebben az országban a családok nagy részében nincs megbékélés. Nincs elfogadás, és nincs ez a fölismerés, hogy miért is ide születtem. Sőt, elfogadás sincs feléjük, akkor meg miért gondolkodna azon, hogy miért is oda született. Ti ebben legyetek egy kicsit bölcsebbek. Kérlek titeket, hogy ez az élet egyik nagy feladata, hogy a családot tudd le. Tehát, hogy a családot fogadd el. Vérség szerint, DNS szerint azért oda születtél, mert abban a családban ott volt 7 generációig visszamenőleg mindaz a tudás, képesség, készség, amit sokszor el sem mondtak, ki se beszéltek, talán nem is tudatosították sokszor, de ott volt bennük, amire neked szükséged volt, és amiért oda születtél. Becsült hát meg őket. Ugyanez vonatkozik egyébként azokra a gyerekekre is, akik például nevelőszülőnél nevelkednek. Vannak olyan gyerekek, ahol több nevelőszülőhöz kerültek. Nekik is azt szoktam tanácsolni, figyelj, mindegyiknek van valami üzenete, próbáld meg végig gondolni, mi is. Persze csak a csendedbe, mert egyébként csak óriási reakciók lesznek, meg hiszti belőle. De ha a csendedben ezeket végig gondolod, akkor szeretet ébred feléjük, és megérted ezeket. Jó, ha meg valaki gyermeket nevel, akkor azért tudatosítsa mindezt. Jó? Ha örökbe fogadtál, akkor is. Ha nem örökbe fogadtál, akkor is. Mert a belső, stabil, készségszintű tudásodra van szükségük. Nem is feltétlenül arra, amit megtanítasz szavakkal, hanem amit oda se figyelve megélsz. Arra van szükségük. Azért kerültek oda hozzád. Jó, és ez egy felelősség, hogy ezt szeretetben így éld meg velük. A szellemed, amikor a halál bekövetkezik, vagy előtte, akkor ezeket is összegzi. És ez is megy fel a nagy adatbázisba, a kollektív tudatba. És maga az, hogy milyen lesz a halálod, az azon múlik, hogy milyen volt az életed. Ezt soha ne felejtsd, ezt is írja nyugodtan, hogy milyen a halálod, azon múlik, milyen az életed. És ugye mitől félnek az emberek? Igazából nem a haláltól, képzeljétek el, hanem a halál előtti időszaktól, hogy míg eljutok oda, az milyen lesz? Magányos leszek, fájni fog, senki nem lesz velem. Figyeled, mitől félnek? Nem a haláltól igazából, hanem az oda vezető úttól. Ezért fontos megérteni. Tehát, amit mondtam az előbb, a halálod olyan lesz, amilyen az életed. Ahogy fölfogod a világot. Ahogy kapcsolódsz a világgal. Szeretettel? Erényekben? Sorsod szerint? Helyeden vagy? Akkor jó halálod lesz. És nem fog fájni. Vannak olyan nyelvek, amiben azt mondják, hogy édes halál.
És van egyébként egy ilyen édeskés szaga amúgy. Tehát van a halálnak egy ilyen szaga. És van olyan, aki meg félelmetes, keserű, nyomorult halált fog bevonzani magának, mert csak azt tud. Mert olyanok a hitvilága, olyan a félelmei, olyan volt az élete, tele indulattal, haraggal, harccal, küzdéssel. Vagy épp betegségekkel, nyomorúságokkal. A betegség is mindig karma, értsd meg. A te saját életed, és nem mások által elkövetett tettek következménye a betegség. Ezt is tanuld meg. Hogy élsz? Hogyan vállalsz felelősséget a testedért, a lelkedért és a gondolkodásodért? Ezen múlik az egészségi állapotod. Ha tudatlan voltál, jönnek a betegségek. Ha tudatos vagy, nem jönnek betegségek. De ha tudatlan is voltál valamiben, és jött a betegség, akkor tudjad, hogy ő nem ellenség, nem azért jön, hogy meghaj, hanem azért jön, hogy megtanítson valamire, hogy tudatosíts valamilyen életterületet, és ha azt tudatosítod, akkor egészséges leszel. Amit el tudsz fogadni, azt el tudod engedni. Itt tartottunk. És ez mindenben így van. El akarod engedni jól a rokonságot? Akkor előbb fogadd el őket olyannak, amilyenek. Ha te mész el, majd amikor ott tartasz, tanuld meg jól elfogadni őket, és mindenkit szeretettel elengedni, mindenkihez legyen egy-egy jó szavad. És érezni fogod, mert akkor is intuícióból érezni fogod, hogy kit milyen szép szóval engedj el. Vagy ha te neked kell elengedni valaki mást, akkor ugyanez fordítva. Úgy fogadd el, ahogy van. Amilyen életet élt, azzal együtt. És még mindig így is lehet, akármilyen rossz ember is volt, valamilyen szép szavad, amivel elengeded őt. Amivel segített, támogatod őt. Azért mondtam, hogy a szeretet, megnyilvánulás, a legnagyobb lehetőség a szeretet őszinte megnyilvánulására pont a halál. Akár te engedsz el valakit, akár te engeded el a többieket. És mindjárt. És csak azt tudod elengedni, és csak azt tudod elengedni, amit, vagy akit elfogadtál. Jó? Tehát ezért ezt meg kell tanulni, ezt az elfogadást, mert az is a halálra készít föl. Minden, amit elfogadsz, a halálra készít föl. Mert amit elfogadtál, azt el tudod engedni. Ha az életedet elfogadtad, és nem küzdöd az életedet, hanem élvezed, akkor a halálra is kész leszel az elengedésre. Jó? Ha a családoddal küzdesz ahelyett, hogy olyannak elfogadnád, amilyenek, akkor nem tudod őket elfogadni. Tehát lesz gyász is bőven, ha elmennek, és lesz szomorúság, és önmarcangolás. Hogy csináltál, miért nem szeretted jobban, és a többi, és a többi. Ismerősek ezek a jelenségek? Tovább megyek. Gyász eleve akkor van, ha nem fogadtuk el őket. Amikor olyan valaki megy el, akit nem tudtunk elfogadni, és ezért nem tudunk elengedni, ragaszkodunk az energiájához, és ami a legjobban fáj ilyenkor mindig, az, amit nem mondtunk ki, ami nem történt meg. Ha nem szerettük, ha nem tudtuk elfogadni, ha nem tudtuk megsimogatni, vagy megölelni, ha nem tudtunk neki örülni, nem tudtunk neki jót, szépet mondani, na az fog fájni legjobban. A gyász az egy ilyen dolog. És annál nagyobb a gyász, minél több ilyen meg nem élt szeretet van bennünk, minél több ilyen meg nem élt öröm, meg nem élt együttlét, meg nem élt őszintesség marad bennünk. Annál nagyobb a gyász. És ugyanez van a betegségre is, ha már így szóba kerül. Az az ember, aki beteg, ha el tudja fogadni azt, hogy miért beteg, és ezt bemeri vállalni maga előtt és mások előtt, aki el tudja fogadni, hogy jó, most ennyi van, hogy beteg vagyok, de kitűzi célnak, hogy rendbe jöjjön, az meg is tud gyógyulni, mert el fogja tudni engedni azt, mivel elfogadta előtte. Értitek ezt a mechanizmust? De ugyanez van szerelemben is. Csak az a szakítás fáj, amiben nem tudtad az másikat olyannak elfogadni, mint amilyen. És azért fog fájni, mert te az egódban másnak gondoltad őt, mint amilyen. És vel nem azt kaptad, amit vártál, vagy amit elképzeltél, ezért amikor ott volt melletted nem tetszett, szakítottál vele,
akkor se őt fogod siratni, hogy olyan, amilyen és elment, hanem azt, amit nem kaptál meg tőle, mert mást képzeltél, azt fogod siratni. Nem tudom, érted? És ezért fáj a szakítás. Na, ugyanígy működik a gyász. Ha olyan ember, ismerősöd megy el, akit szerettél, vagy függtél tőle energetikailag, de nem fogadtál el olyannak, amilyen, akkor azt meggyászolod. Ha viszont őt az élete során elfogadtad olyannak, amilyen, és tudtad szeretni, szívvel megölelni, nevetni vele, vagy épp sírni vele, vagy bármi, ott tudtál lenni mellett tényleg őszintén, akkor nem gyászt, hanem szeretetet fogsz érezni. Mert, érted ezt? Mert akkor nem függtél tőle, nem függtél az energiájától. A gyász az mindig egy hiányérzet, de az a hiány, az sose az ő lényének a hiánya, figyelj ide, hanem az egódban egy hiány, ami az ő energiájának a hiánya, amit ő beletett az életedbe akkor, korábban, amit leszívtál róla, amivel lelejmoltad energiával, a figyelme, a törődése. Na, azt gyászolod, azt az energiát. Érted ezt így? Annak a hiánya az, ami megüt. Akkor ébredsz rá, amit korábban nem akartad elfogadni és belátni, hogy mennyit is ad neked az egódnak. Mennyi energiát, törődést, bármit ad. És azt szoktuk gyászolni. Megvan? Ez igazából önsajnálat, kibú, ronda, undorító, önzés. Önzés. Az a nagyapám, akiről beszéltem, aki még gyerek volt, amikor elment, azt szokta mondani, emlegették, hogy szokta, megint egy temetés. De hát a temetésre nem a halottnak van szüksége, hanem az itt maradtaknak. Az itt maradtaknak, akik gyászolnak, akik önző módon csak magukkal foglalkoznak igazából. És az a legfontosabb, hogy ráismerjenek ők is, hogy ja, mi is történik most bennem. Ja, hogy ez gyengeség, ez tudatlanság. Ha egy olyan valaki megy el az életedbe, akivel tényleg őszintén megélted, és kommunikáltad, és átélted a szeretetet, azután nem gyászt fogsz érezni. Érdekes, figyeld majd meg. Volt ilyen az életedben? Hanem egy szeretetet. És ha ma rágondolsz, akkor mi van benned? Sírni kell és gyász? Hanem mi van benned? Öröm és szeretet. Érted? Na, ez a tudatosság. Ez is a halál tudatosságának a része. Jó, és ezt miben éled meg? A szeretetet miben éled meg? A szellemedbe. A csendedbe. Értsd meg. Akkor van ilyen benned, ha valaki segített neked a csendedbe. Az az ember, akit így tudsz, akiről így emlékezel meg. Gondold végig, amíg élt. Tudtatok csendbe lenni? Le tudtál nyugodni mellette? Le tudtál csendesedni mellette? Gondold végig. Van ilyen, akinek volt ilyen elmentje? Mit tudtál mellette megélni? Önmagadat. Ezt a csendedet. Az egyensúlyodat. Az erényeket. Érted, amit mondok? És nem gyász lesz benned, hanem szeretet. És egy megtiszteltetés lesz, hogy visszagondolsz rá, hogy ismerhettem egyáltalán. Vagy hogy mondjuk ő volt a nagyapám, ő volt ezem, azam. Érted? Ez egy ajándék volt. És akkor annak örülni tudsz. És nem a hiánya jön egyből. Aki jól szeretett téged, és akit el tudtál így fogadni, arra így fogsz emlékezni. Hát ezért nem mindegy, hogy halunk meg. És mit hagyunk magunk után? Gyászt, vagy szeretetet? Én azt szeretném, hogy magam után ezt az üzenetet hagyja. Örömöt, szeretetet, boldogságot, és azt az emléket, hogy fú, hát milyen jó életem van, hogy elmentem azokra a tanfolyamokra, elkezdtem csinálni, és most élem, és de jó fölemelt. Érted? Én ezt szeretném majd. Igazából én hiszek ebben. És tudom, hogy ez így működik. És azt szeretném, hogy egyre több ember tudja, és élje mindezt. Ez a halál tudatossága.
És ezért mondtam abban az 5 percesben is, hogy tulajdonképpen ez egy szeretetteljes, magasztos csendélmény. Így kell rá várni. És így kell magad a mindennapokban kondicionálni, jól tartani, odafigyelni, csendben élni, intuitíve élni, erényekben élni, hogy mindig ez ott legyen benned. Mindig. És akkor szép lesz a halálod. És még abban is tudsz szolgálni, felemelni másokat. Érted? Én ebben hiszem. Akkor nem lesz váratlan. Nagyon sok ilyen sztori van, hogy mielőtt történik valakivel valami, elbúcsúzik. Hallottatok ti is biztos sok ilyen sztorit. Egész máshogy viselkedik aznap, vagy az előtte lévő napokban. Látszik egyébként az auráján is, mert ilyenkor szép fehér az aura. Nem ez a fényes fajta, de világos fehér aura, tiszta aura lesz. Egy csomó rossz szokását, ami másokat idegesít, letesz pillanatok alatt, és akkor előtte napokban azt nem csinálja például. Meg egész más, hogy mondjam, egész más, hogy viselkedik a környezetével. Szokatlan dolgokat. Érted? Elmond dolgokat, fölhoz valamit a múltból, hogy megbékélt vele, meg megbocsátott, vagy megölel olyan embereket is, akik szinte volt olyan is, olyan haláleset is, amikor megölelte még a postást is az utcán, meg a boltost is, akikkel így gyakran találkozott, érted? Mindenki nézze, hogy mi van vele. Aztán elment 2 nap múlva. De csak úgy, hogy holtan találták, kész. Jó, tehát vannak ilyen, nagyon sok ilyen történet, biztos hallottatok róla. Tehát az emberek tudat alatt fölkészülnek. Sőt, szerintem nagyon sokan tudják is, hogy mi az. Csak amikor az ember már ezt tudja, hogy eljött az idő, akkor sokan nem beszélnek a halálról, csak elbúcsúznak. Mert amikor eljön a halál ideje, előtte 3 nappal ez a folyamat beindul. És az ilyen emberek, akik ezért elég csendesen élnek ahhoz, hogy ezt így fölismerjék, azok akkor már nagyon erőbe vannak. Kitisztulnak, az arcuk lenyugszik, megváltoznak, ilyen dolgokat csinálnak, de nem beszélnek róla, mert annyira nagy szeretet és vágy van már a halálra bennük, annyira elfogadják azt, hogy inkább nem beszélnek a többiek, nem akarják őket megijeszteni, mert érzik, hogy ők ezt nem értik. Amit ő megért, még sokszor ő se érti, csak érzi, hogy jó az. És akkor így ebbe egy ilyen várakozással belehelyezkednek, és ezek az emberek megélik ezeket a dolgokat, hogy az utolsó 1-2 nap úgy megszeretgetnek mindenkit. Úgyis csak az marad. Mi mást vinnél el? Az én anyukám például 3 nappal előtte mondta, hogy neki már mutogatják, hogy mi van oda. Van ilyen is bizony. Van bizony. És megkérdezte, hogy miért nem mehet már haza. Bizony. Már nagyon akart menni. Erről beszélünk. És nagyon sokszor ezek ilyen szeretet állapotba kerülnek. De mivel sokak közülük még nem élte meg tudatosan a szeretetet, vagy nem hallotta erről a tanításokat, nem tudja, hogy mi történik, csak érzi. És nem tudja nem megölelni a szeretteit. Vagy megbocsátani, vagy akármit így kommunikálni. Jó, nekem volt ilyen ismerős, aki elmondták a szervizbe, hogy utolsó nap mindenkihez oda ment, de már reggel elkezdte. Mindenkihez oda ment, és elmondta, hogy miért szereti, képzeld. Mi a jó benne? És ott a csajok meg el is sírták magukat, mert nekik ilyen szépet még senki nem mondott. És így körbe ment az egész szervizen, és akkor másnap már nem jött be dolgozni. Aztán kiderült, hogy elment. Értitek? Tehát ilyen is van. Ő nagyon jól élte meg. Jött belőle ez a szeretet, mert amikor már a halálra így tudatosodik valaki, akkor ez jön. Akkor ott lesz a szeretet. Mert a szellem az, micsoda? Szeretet. Jó? Úgyhogy ezt a szeretetet tessék hozzátársítani a halál szóhoz, ne a félelmet. Jó, mert aki megtanulja a szeretetet, aki megtanulja a csendet és a szellemnek átadni magát, az akármilyen furcsa, a szeretetbe teszi be magát. És az az ember, aki átengedi az egóját a szellemnek, az csendnek,
az a szeretetnek adja át az egóját. És a halál az meg nem más, mint az ebbe való teljes megtérés, megpihenés. Jó? Ott már egó nélkül. Jó? Így kell ezt tekinteni. Ha így végig gondolod, akkor ebben az etapban arról beszéltünk, hogy a szellem és az ego tud egy azonos tudatosságban működni. Tehát a szellem és a felébredt, megvilágosodott ego tud egyetlen egy egységbe, azonos minőségben működni. Azonos szemléletmóddal működni. Szeretetben és erényekben. És az az ember, aki így él, aki ezt a csendet, amit tanulunk, erre fel tud használni, annak az embernek a halál az már nem félelmetes, mert szeretet van és nem félelem. Ugye erről is volt szó. Oké? Tartsunk egy szünetet szerintem.